Közmunka ügyeiről is olvashatnak, de hogyha figyelnek ránk, arról most hallhatnak is. Jó reggelt kívánok! A közmunkás szakszervezet egy létező szakszervezet, aminek kapcsán mindig elmondja, hogy nem csak a közmunkások a tagjai. De közben, hogyha az ember a kormányzati terveket látja, akkor azt látja, hogy hát gyakorlatilag a közmunkás szinte bárkiből lehet, aki egy adott pillanatban nem talál magának a piacon munkát, mert hogy e felé terelni a kormány az embereket. Ha nincs más, hogy akkor legyen közmunkával. Igen, ez a szlogenünk is ezt jelzi egyébként, hogy ma már bárki lehet közmunkás. Sajnos egy nagyon rossz tendencia indult el a közszférában, illetve az állami cégeknél, ami azt jelenti, hogy azokat az embereket, illetve azokat a munkaviszonyokat, amik vagy munkatörvénykönyv alá tartozik, vagy pedig a közfoglalkoztatás, vagy közalkalmazotti státuszba tartozik, azokat kiszervezik, és gyakorlatilag közmunkásokkal töltik fel. És ugye ez azért problémás, mert hogy eddig legalább megkapták a minimálbért, vagy a szakmunkás bérminimumot, most pedig már csak a közfoglalkoztatás bér, ami 50.600 forint nettó, ez gyakorlatilag semmire nem elég. És ezek az emberek, és most már nem csak mi mondjuk ezt, és nem csak ebben a műsorban szoktunk erről beszélgetni, de ezek az emberek ott maradnak ebben az 50.600 forintos havi szegénységben, amit ez jelent, és ezt már nem csak mi mondjuk, hanem mondja a Szegénység ellenes hálózat egy tanulmánya, sőt legutóbb a Magyar Tudományos Akadémia is kiadott erről egy tanulmányt, ami pont ezt támasztja alá, hogy nem tölti be azt a funkciót a közfoglalkoztatási program, amiért ezt erről majd beszélünk egy picit később, hogy hogy van ebből a kimeneti vége az emberek számára, de a bemeneti, az agyból a szempontból érdekesebb, hogy ugye azt mondja most a kormány, hogy még családi pótlékot sem ad azoknak a családoknak, egyáltalán semmilyen ellátást nem ad azoknak a családoknak, szociális ellátást, amely családok nem vállalják a közmunkát, hogyha éppen nem dolgozik senki. Ismeri ezeknek az embereknek az életét, a sorsát, ez egy reális választás, hogy közmunka vagy semmi? Igazából nem. Igazából az lenne az üdvözítő, hogy az elsődleges munkaerőpiacon találnának ezek az emberek munkát, tehát olyan gazdaságpolitikát kellene folytatni, amivel nem elriasztok a befektetőket, hanem inkább Magyarországra vonzzuk, és itt létrejönnek ezek a munkahelyek. És nyilván ezeknek a munkáknak a betöltésére a felnőtt képzés egy nagyon jó eszköz lenne, hogy kiképezni azokat az embereket arra az adott szakmára, ami régen van a munkaerőpiacon. Tehát én azt gondolom, hogy inkább ebbe az irányba kellene elmozdulni. Nem jelenthet megoldást ezeknek az embereknek a közfoglalkoztatás, megmondom miért. Általában a közfoglalkoztatás az egy rövid idejű foglalkoztatás, tehát az nem egész évre szól. Az 3-6 hónap, a szerencsésebbeknek van csak egy éves közfoglalkoztatotti szerződésük, és igazából csak arra a hónapokra jár az 50.600 forintos nettó bér. Az összes többi hónapra, az év többi hónapjára csak a 22.800 forintos foglalkoztatás helyettesítő támogatás jut. Tehát ahhoz gyakorlatilag, hogy valaki ezt megkapja, ahhoz is közfoglalkoztatottá kell válnia. Ideje sincsen, hogy ha valaki ledolgoz 8 órát közfoglalkoztatásban, hogyan keresse mellette állást? Hogyan keressen más tevékenységet, hiszen örül, hogyha azt a 8 órát le tudja dolgozni, és utána egyébként hazamegy, mert foglalkozik a családjával, vagy a háztáit műveli az állatokkal van, vagy egyéb napszámos munkát végez, hogyha ez éppen egy nyári időszak. Tehát nagyon nehéz ilyen esetben kikerülni ebből az ördögi körből, és ez a csapda, ez egy szociális csapda. Igazából a probléma az ezzel a 2015-ös rendelkezéssel, amit ön is említett, hogy a szociális ellátórendszer elemei keverednek a munkaerőpiaci eszközök elemeivel. És ennek a végén az van, hogy egyre kevesebbet keresnek az emberek, és egyre többen élnek a létminimum alatt, ami egyébként ma már azt tudjuk mondani, hogy egész ágazatok kerülnek a létminimum alá. Például a szociális ágazatban dolgozók, gyakorlatilag majdhogy nem a teljes ágazatban dolgozók létszám létminimum alatt él. Ez 87.500 forint nettó forintot jelentene. Gyakorlatilag ezért is szervezték meg november 12-ére a szociális elégedetlenség napját, ahol egy tüntetés és egy petíció átadásra is sor kerül, 12-én 16 órakor. Pont ez a lényeg ennek, hogy itt nem lehet már megúszni, nem jó az a politika, amit a kormány követ, hogy folyamatosan lefelé hoz létre a minimálbértől eltérő bérezést, sokkal inkább béremelésre van szükség, és nem lennék meglepve attól, hogyha a szakszervezetek kétszemélyű bért követeléssel állnának elő a 2015-ös évre vonatkozóan, mert egyszerűen tarthatatlan már a bérhelyzet. Balatoni András elemző írja azt, hogy voltak éppen azért téves a kormány gondolkodása a közmunka kiterjesztéséről, mert a munkaerőpiacon nagyon komoly nyomás van, nem találnak a cégek megfelelő képzettségű és ráérő munkaerőt a közmunka miatt. Ezt önök is így látják?
Egyrésztről elvonja a versenyszféra elől, tehát torzítja a munkaerőpiacot. Erre próbáltam célozni akkor, amikor a szociális ellátórendszer elemei és a munkaerőpiac elemei keverednek. Torzítja a munkaerőpiacot, mert azoknak az embereknek, akiket köteleznek közfoglalkoztatásra, hiszen nem tud máshova elmenni, annak nincsen ideje munkát keresni. Éppen ezért fordulhat elő olyan helyzet, hogy nem találnak megfelelően képzett szakembereket a vállalkozások. Ez az egyik oka. A másik ok pedig az elvándorlás oka. Azért gondoljon bele abba, hogy ma Magyarországon 66.400 forint a minimálbérnek az összege, nettó összege. Hát gyakorlatilag ebből megélni szinte lehetetlen. 87.000 forintos létminimum mellett lehetetlen megélni 66.400 forintból. Ezt kínálják a vállalkozók. Hát ettől ez 300 euró. És így aztán mennek el a fiatalok, és mindenki, aki munkaképes, és van rá lehetősége és bátorsága hozzá. Mikor lesz a tüntetés? Mit mondott? Ez november 12-én, tehát most e héten szerdán, 16 órakor. Köszönöm, hogy eljött hozzánk. Köszönöm a lehetőséget.